Amikor a főiskolán a rettegett tanszékvezetővel volt az egyik szóbeli vizsgám, akkor előtte fel alá járkáltam a folyosón, remegett a kezem, izzadt a tenyerem, és ahogy a vizsgázók lehajtott fejjel jöttek ki a teremből, mert megbuktak, akkor az ájulás környékezett. Azon én következtem, bementem, leültem a tanár úrral szemben, ő pedig fejből kiválasztott egy témát. Hát még meg is könnyebbültem, hogy hú de jó, tök jól bemagoltam ezt a tételt, és egyszer csak leállított, hogy ez így nem lesz jó. Hát sírhatnékom volt, hogy itt a vége egyes, ehelyett viszont azt mondta, hogy nézzük csak ezt meg még egyszer. Azt gondoltam, hogy tök felesleges, úgysem értem, hiszen bemagoltam, viszont ő végigvezetett a kérdéseivel a tételem, logikusan felépítve azt a nyelvtani szerkezetet, én pedig mindenre tudtam válaszolni, hiszen kikövetkeztettem az előző lépésből. A végén pedig legnagyobb meglepetésemre azt mondta, hogy kedves Angéla, ez így egy négyes, de én nagyon szeretnék ötöst adni magának, úgyhogy nézzünk már meg még egy tételt. Hát azt hittem, hogy alájulok, hogy négyes, hiszen én csak a kérdéseire válaszoltam. Borzasztóan fáradt voltam, úgyhogy csak annyit mondtam, hogy köszönöm, tanár úr, 2 nap múlva karácsony, nagyon szeretnénk most inkább hazamenni, ő pedig rám mosolygott és beírta a négyest. Ez a vizsga mindent, de mindent megváltoztatott bennem. A tanár úr megmutatta nekem, hogy a logikus tanulás a leghatékonyabb módja annak, hogy értsd, amit tanulsz. És így tanítok én is. A szabályok magolása helyett logikusan építem fel a nyelvtan, kérdezek és rávezetlek a következő lépésre. Így hosszú távú és magabiztos angol tudást szerzel. Ha szeretnéd végre nem bemagolni, hanem meg is érteni az angolt, iratkozz fel a csatornára. Facebookon és Instagramon rendszeresen találsz új tippeket, a teljes szájbarágos angol rendszert pedig a www.szájbarágosangol.hu oldalon nézheted meg. Találkozunk a következő videóban.